Szevasztok! Szia Ciklon! Jó lettem ott a Orsi, tudod? Ja, az. Az, tudom. Hello, mi kezek, ki kezek? Ja, így csillag csicserik is. Sávot akarunk! Sávot akarunk! Árpássávot. Te se hozzájál! Nyomd meg! Minden út, bingo út! A túloldalon mi történhet? Nem tudom. Ó, csak az a baj, hogy a szélső sávok. És hogy örült neked, mi? Ja. Ja, azt nem is láttam. Szélért bocsánat meg. Nem jó nagy dugót csinálnak a kerékpárokon, nézd csak. Úgy állnak ott az autók. Nálunk valahogy nincs. Jaj, menni kéne. Hoppa. Jaj. Mennyi? Az jó, hogy a szélső sávot kéne elfogalni. Nem mindegy. Hát most nem. Szerintem ott az Andrásin a rendőrök simán lefogták az autókat, biztos, hogy nem engedik tovább. Ja. Felterelték őket az oktogonnálokra az Andrásin. Én is úgy láttam, hogy vezényeltem az először, de hát ott nem nyomja az Andrásin. Menj jobbra! Menjetek le jobbra, hogy tegyen el a motoros. Motoros báró! Engedjétek el a motoros! Kívül a pizza, engedjétek el! És utáljátok a hideg pizzát! Ma ingyen van, megfognak, és ingyen dolgozik. Hát figyelj! Nem jön,